Sértessék a Jézus Krisztus! Krisztusban, kedves jó testvérek, a mai napon Szent Kereszt felmagasztalására emlékezve, én úgy hiszem, egy keresztény embernek talán el kellene gondolkodnia azon, hogy mit jelent számomra a kereszt. Egy történet szerint egyszer az egyik kolostorban, egyik városban a szerzetesek reggel imára indultak, valamikor a hajnali órában. És egy koldus gyerek valahogy bekeveredett a templomba, és nézte, hogy bevonulnak ezek a szerzetesek, és amikor már odaértek lassan az oltár elé, hogy imádkozzanak, ez a gyerek elkezdett kuncogni. És ugye a templom csendjében az a halk kuncogás is hangos volt. Az apát oda ment hozzá mérgesen, hogy ki küldje a templomból, ne zavarja az imádság rendjét, de a gyerek csak kuncogott, kuncogott, és miközben az apát úgy kirángatta az ajtón is, hogy lögdöste kifele, hogy menj innen, menj innen. A gyerek visszaszólt, hogy azon nevettem, hogy látom, hogy ti nem szeretitek az Istent. Honnan veszed, hogy mi nem szeretjük az Istent? Majd bebizonyítom. Hát másnap reggel ismét mentek a szerzetesek imádságra, és amikor odaérnek az oltárhoz, megfordulnak, a gyerek ott áll az ajtóban, és azt mondja, nézzétek meg, milyen keresztet vetettetek magatokra, mert tinta van a szentelt víztartóban. És a szerzetesek egymásra néztek, és hát bizony, amikor bejöttek az ajtón, és a kezük ugye a reflexből belenyúlt a szentelt víztartóba, magukra rajzolták a keresztet, de bizony nem figyeltek rá, hogy vetnek keresztet. És csálé, csámpás, rövid, jobbra-balra néző keresztek mindenfelé, ilyen-olyan volt, ahol szinte nem is látszott, hogy egyáltalán kereszt lenne arra a keresztény szerzetesre rajzolva. És az apát úgy, hát úgy elsőre felhördült, mérges lett, hogy hát mit képzel magáról ez a puja, és már indult, aztán belegondolt, álljunk csak meg egy pillanatra. Hát tényleg. Hát ha mi, szerzetesek, Istennek szentelt életű emberek, így vetünk keresztet, mit várjak a hétköznapi embertől? Hogy mondjam neki, hogy szépen vessen keresztet? Testvérek, a kereszt életünk része. Hozzá tartozik. Ott van templomainkon. Ott van az utak mentén. Ott van házaknak a homlokzatán. Már ahol felrakják. Ott van szobáinkban. Szobáink falán. Megkereszteltek bennünket kisgyermekként, mikor még azt sem tudtuk, melyik a bal meg a jobb kezünk. Szüleink hitére, kérő szavára, az Anya Szent Egyház felszentelt papja megkeresztelt bennünket. És ott lesz majd. Ott lesz majd akkor is, amikor leengednek bennünket a csendes sírba. És dobognak koporsónkon a rögök, és aztán halljuk majd. Onnan föntre a mennyből, ahogy leszúrják a keresztet a holttestünk fölé. A kereszt így az élet része. De hogy megértsük, miért fontos a kereszt? Miért számít számunkra a kereszt? Meg kell tudnunk, mi is volt az a kereszthalál. Ezt a kivégzési módot, pontosabban ennek a kivégzési módnak az elődjét, a Római Birodalom Indiából leste. Indiában nem volt kereszt, hanem kínzó cölöp volt. Erre a cölöpre az elítélteket alkarjuknál fogva felkötözték a tetején lévő rövidke, viszintes felszegezett deszkára, és ezen a cölöpön a lelógó, saját súlya által lehúzott test néhány 10 perc alatt, fél óra alatt megfulladt. Mivel az egész testnek a súlya a 2 karon volt, a lábak ugye nem érték a földet, ezért a kar megfeszült, a mellizmok megfeszültek, és mivel megfeszült a mellizom, nem tudott lélegezni az elítélt, és néhány óra alatt meghalt, megfulladt. A rómaiak vették át ennek az alapjait. De a rómaiak átalakították.
arra a módra, amit mi is ismerünk. Függőleges szár, rajta viszintes száron, kitárva az elítéltnek a kezei, szögekkel csuklójánál fogva odaszegezve, lába szintén szögekkel odaszegezve a keresztnek az aljához. Egy begyakorolt rutin volt ez már a római birodalomban, az felség árulóknak a, mondom így, idézőjelben jussa, és elrettentő példa. Legelőször tudni kell azt, hogy ez a kereszt halál az egész római birodalomban elterjedt volt. Nem csak Palesztinában, vagy Izrael területén. Ez a fajta kivégzési mód egy elrettentő, figyelemfelhívó kivégzés volt, és például a Spartacus féle felkelés idején a Via Appián 4000 rabszolgát feszítettek keresztre. Egy komplett erdő. És ott, a Golgotán, mégis mennyivel másabb ez a kereszt. A mi Urunkat, Jézus Krisztust, ezek a beteg lelkű, kivégző osztagnak a tagjai, hiszen jól tudjuk, hogy ilyen munkát akárki nem tud elvégezni. Ehhez beteg lélek kellett, tört lélek kellett, hogy valaki tudja tűrni másnak a fájdalmas sikolyait, hogy oda tudja szúrni a szegeket, hogy kalapáljon, hogy kiakassza a vállát a helyéről, hogy véresre korbácsolja a hátát, ez beteg lélek kellett. Ezt a mai ember el sem tudja képzelni. Mert megnézték, bízom benne, hogy megnézték, vagy ha nem nézték, ezután nézzék meg a Passió című filmet. Ott nagyon szépen végigmutatja, hát értsük jól, nagyon szépen, a film, hogy min ment át Krisztus. És mégis, milyen megdöbbentő, mi keresztények ünnepeljük a keresztet. Ott van a templomainkban, ott van a házunkban, a szobánk falán. Megdöbbentő dolog. Szinte már úgy tűnik, mintha a mi lelkünk is ilyen torzult lenne. Mintha mi hozzá akarnánk szokni a kínhoz. Mintha nekünk ez tetszene, hogy látunk valakit ott fenn azon a kereszten. De nagyon jól tudjuk, hogy számunkra ez a kereszt, a mi Úrunk megváltó szent áldozata, egy ajándék az Istentől. Ő, Jézus Krisztus, vállalta értünk mindazt a szenvedést, mindazt a próbatételt, amit mi, talán még a szikráját sem bírnánk ki, ő ott állt a mágiában. És tűrte, tette. Ez volt az ő hatalmas feladata. Áldozatul adta önmagát értünk. Mindannyiunkért, egytől egyig. Nem, nincs kivétel, mindenkiért. Ezért kérdeztem meg az elején, mit jelent számunkra a kereszt? Nagyon sok embernek a kereszt nem jelent semmit. Figura. Csak úgy van. Volt prefektusom, mesélte, hittanórát tartott kicsiknek, mentek az iskolából a templomba. Megkérdezte a kicsiket, ilyen első, második osztályos gyerekeket, hogy honnan ismerjük meg a templomunkat, a katolikus templomot. Egyik kislány jelentkezett, onnan, hogy van rajta egy megjel. Ugye a plusz. A megjel. Neki már csak az volt a kereszt. De hát gyerek. De hány embernek a kereszt nem jelent semmit. Nem néz rá, nem zavarja, nem érdekli. Nem vett keresztet. Hány embernek a kereszt babona tárgya. Majd ez engem megment. Hány embernek ott a visszapillantóján ott van a rózsafűzér. Hogy majd segít, biztos. Hány ember csak úgy hordja a nyakában. Mert olyan jól néz ki. Hányszor látom az interneten vagy tévében rapperek, ott van a nyakában a nagy, méteres, vagy 15-20 centis aranyból készült kereszt. Hányszor meg hányszor? Hát tudjuk, hogy a vallásosság az ugye nem itt kezdődik. És hány embernek szent és áldott a kereszt? Hány ember tekint rá hittel? Hány ember, mondom így, értsük jól, vágyakozik utána? Hogy írja Pál apostol?
Vágyom kiegészíteni azt, ami hiányzik még Krisztus szenvedéséből. Ugye ezt jól kell értelmezni, ezt a mondatot. Nem azt jelenti, hogy hiányos Krisztus szenvedése, hanem Pál azt mondja, amit nekem meg kell tennem, azt én tegyem meg. Az én dolgomat, az én keresztemet tudjam hurcászni, vinni végig az életen. Hány embernek van keresztje? Egy rossz szomszéd, egy rossz családtag, egy betegség, vagy a bűne, a gyengesége, a kór, amikor már nem tud lépni, már nem tud felülni az ágyból. Hány embernek kereszt és kihívás ez? Hány ember, aki úgy éri az életét, hogy Uram, Istenem, csak legalább a WC-ig tudnék elmenni, de már azt sem adja meg a sors. Testvérek, nekünk, keresztény embereknek, én hiszem és vallom, hogy áldás a kereszt. Úgy tekintünk rá, mint a megváltás eszközére, ami elvezet bennünket a mennyországba. Ezért tartom fontosnak, hogy keresztény emberek házában több kereszt legyen a falon, mint tévé a házban. Nálam egy kereszt van a falon. Ezért tartom fontosnak, hogy igen, keresztény ember vessen szépen keresztet. Hogy az ő keresztvetésén látszódjék, hogy fontosnak tartja az Atya, a Fiú és a Szentlélek nevében. Keresztnek látszódjon az a kereszt. Ne egy fordított keresztnek, ne egy ilyen, értsük jól, vakarózásnak, hanem keresztre legyen az a kereszt, amit én magamra rajzolok. Magamra húzom a mindenható Istent, hogy borítson be engem, öleljen át engem, óvjon meg engem a gonosztól. Szükséges, hogy a keresztény ember, igenis, amikor út mellett megy, lát egy keresztet, mondjon el egy imád, hajtsa meg a fejét, vegye le a kalapját, vagy vessen keresztet. Látszódjék rajta, hogy neki számít az a kereszt. Testvérek, ez tart meg bennünket. Nagyon jól tudják, hogy nem egyszerű az élet. Nem könnyű. Mindenkinek megvan a maga keresztje. Akár nekünk, lelki pásztoroknak, akár a kedves jó testvéreknek. Mindenkinek érzi a saját maga keresztjét, és mindenkinek a saját magáé a legnagyobb. Így van? Szükséges, hogy mi is lássuk, hogy Uram Istenem, ez az én keresztem, és én nem rakom le, én nem dobom el. Én szeretném ezáltal beteljesíteni, ezáltal megtenni azt, amit tőlem elvársz. Testvérek, én úgy hiszem, hogy ma Szent Kereszt felmagasztalásának az ünnepén ezt kell, hogy egy kicsit hazavigyük a szívünkben. Igen, látszódjék rajtunk, hogy nekünk számít a kereszt, hogy nekünk erőt ad a kereszt. Egyik atya mesélte nekem, beteget ment látogatni kórházba. És hát nagyon megdöbbentő volt neki. Bement, mondták, hogy hanyadik emelet, hanyas szoba. És kilépett a liftből, fordult jobbra a szoba felé. A folyosón állt egy úriember. Oda jött hozzá, mondta, hogy ó, atya, nagyon szépen köszönöm, hogy eljött, de már nem kell bemenni. Hát azt mondta az atya, hogy hát ha már eddig eljöttem, hagyd menjek már be. Bement. Ránéztek a rokonok ott, tehát három rokon. Mind a kettő azon elkezdett sírni. A harmadik az olyan elképedve nézett a papra, aztán ránézett a testvérére, és csak így intett a szemével, hogy na mi van, mégsem tudtad megállítani. Csak a beteg felemelte a fejét, a kezét nyújtotta a pap felé, és csak ennyit tudott suttogni, ez volt az utolsó szava. Végre. Többet nem beszélt. Oda ment hozzá az atya, elővette a táskájából a keresztet, a kezébe adta. Úgy szorította, úgy markolta az a haldokló. Nem tudták kiszedni a kezéből. A hitetlen rokonok. Azt mondták, nem tudjuk visszaadni atyám, mert nem engedi el. Ott hagyta az atya. Ő vesz másikat. De annak a haldoklónak. Az a kereszt volt az utolsó remény. Gyónt áldozott. Az az atya temette el. Úgy megmaradt bennem ez a történet. Adja meg nekünk is a mindenható Isten,
hogy egész életünkben így vágyakozzunk a kereszt után, ami üdvözítünk szent keresztjéhez. Nem kell nekünk az, hogy felszegezzenek bennünket a másik oldalára, mert van még rajta hely. De hogy ott legyünk a lábánál, hogy végig kísérjen életünkön, hogy ne szégyeljük, hogy erőt adjon, hogy támogasson, hogy mutassa, hogy valóban hiszünk. Ez legyen számunkra a kereszt. Erő az erőtlenségben. Amen.